Sziasztok, Ferenc Isti vagyok, Koratlan Kriszti közösségből, és egy imamódról szeretnék beszélni ma nektek, ami az elmúlt 10 évben nekem megváltoztatta az életemet. Ezáltal az imamód által sokkal közelebb kerültem Istenhez, sokkal nagyobb békét és belső örömet élek meg, és ami a legfontosabb, ez a mindennapjaimban történik. Nem feltétlenül csak az ima időmben, vagy egy dicsőítésben, hanem átszövi az életemet, a mindennapjaimat. Sokszor vagyunk úgy az ima életünkben, hogy feltöltődünk egy személyes ima idő alatt, vagy találkozunk Istennel egy dicsőítésben, egy szentmisében, egy jó lelki gyakorlaton, lelkes napokon, és utána jön a lemerülés időszaka. Ismerős ez? Mind a telefonunkat, hogy feltöltjük, és utána lemerül, feltöltjük, és lemerül. És ez már nagyon jó, tehát hogy ez már egy bátorítalak, hogy mindezekkel töltsétek fel magatokat. De képzeljétek el azt a lelkéletet, ahol a személyes imaidő után nem egy lemerülés következik, a dicsőítés, a lelkes napok után nem egy lemerülés következik, hanem megtartod azt a kegyelmet és azt az Isten jelenlétet, amit kaptál abban az imádságban, vagy abban a dicsőítésben. Vonzónak érzed ezt így? Nekem nagyon vonzó volt, amikor először hallottam erről, és szerintem vonz mindannyiunkat, mert így lettünk teremtve. Így alkotott meg minket Isten. Ha visszamegyünk picit Ádám és Évához, Ádám és Évát így teremtette Isten az édenkertben, hogy vele járjon. Azt olvassuk, hogy Isten a kertben sétált Ádámmal. Ebben a jelenlétben, ebben a teljességben élt Ádám és Éva. És ugye ezt elveszítik a bűnbeesés után, és kiesnek ebből a jelenlét hordozásából. De vágyik rá a szívünk, és ezért van vágy bennem is, és hiszem, hogy benned is, hogy ezt az Isten jelenlétet folyamatosan megtapasztald az életedben. Ezért mondja Jézus a János 15-ben, ami az egyik kedvenc fejezetem, hogy maradjatok én bennem, és én ti bennetek. És az egész fejezet erről szól, hogy Jézus bennünk, és mi Jézusban. Olyan Jézus ez alatt azt értette, hogy áldozás után 5 percig benned leszek? Vagy dicsőítés alatt betölt a Szentlélek, és akkor megtapasztalsz, és utána, hát, ahogy az angol mondja, good luck. Nem, szerintem nem. És Jézus szerint sem, mert azt a példát adja ezután, hogy arról beszél, hogy ő a szőlőtő, és mi vagyunk a szőlővesszők. És a szőlővessző, a szőlőtő nő. Nem felcsatlakozik néha, és utána majd éli a saját életét, és akkor visszacsatlakozik, és aztán megint éli a saját életét, hanem ebben gyökerezik, innen kapja a tápanyagot, az éltető energiát, benne van. És Jézus is arról beszél, amikor azt mondja, hogy maradjatok én bennem, és én ti bennetek, hogy ez egy folyamatos jelenlétben élés. Nem hullámok, nem feltöltődés, lemerülés, hanem egy folyamatos jelenlétben élés. Erre vagyunk hívva. És azt mondja az 1 Tesszaloniki 5 is, hogy szüntelni imádkozzatok. Ez is egy olyan igerész, amin úgy át akarunk lapozni, mert sokszor az a fél óra, 1 óra is fájdalmasan telik, és akkor hogy szüntelelő ez, de ezt nem gondolhatják komolyan, biztos nem tudjuk értelmezni, de azt írja, hogy szüntelenül imádkozzatok. És az egyház is nagyon sokat foglalkozott ezzel a kérdéssel, főleg az elmúlt 14-15 évszázadban nagyon sokat írtak arról, hogy lehet szüntelenül imádkozni és Isten jelenlétében maradni. Nagyon-nagyon sokat, főleg az ortodox egyházban, de a nyugaton is, keleti, és a katolikus egyházban is. Azt mondja a katekézis 26-68, különben mindkét 26-67 is erről szól, de 68 azt mondja, hogy Jézus szent nevének segítségű hívása az állandó imádkozás összes útjai közül a legegyszerűbb. Még egyszer olvasom. Jézus szent nevének a segítségű hívása az állandó imádkozás összes útjai közül a legegyszerűbb. Nem tudom, de hogy vagy veled, az életem már elég komplikált. Ha nekem azt mondja a katekizmus, hogy itt van a legegyszerűbb útja, hogy Jézus jelenlétébe éljek, akkor az kell nekem. Nem akarom még komplikálni az életem. Mi ez a legegyszerűbb út? Mi ez a Jézus nevének a segítségű hívása? A tradícióban ezt úgy hívják, hogy Jézus ima. A Jézus ima. A legegyszerűbb formája és a leggyakrabban használt formája az a görög Kyrie Isu Christe eleison. Ezt imádkozzák mondjuk Átosz szigetén is a szerzetesek. Ebben az imában, ebben a kis rövid imában
Jézushoz szólunk, és azt mondjuk, hogy Kyrie Iszú Christe eleison, ami a görögből jön, Úr Jézus Krisztus, irgalmaz nekem. Egy nagyon rövid és egyszerű mondatnak tűnik, de picit ki szeretném bontani, hogy értsük meg, hogy mi is van benne. Mert hogy azt mondják ezek a szentírók, hogy az egész evangélium magába foglaltatik, ebbe a rövid imába foglaltatik. Úr Jézus Krisztus, irgalmaz nekem. Ott van az első részén az Úr Jézus Krisztus. Azt tudjuk, hogy a Szentírásban a név az a személyt jellemezte, a személynek a jelenléte volt. Azt mondja, hogy Jézus is, hogy te Péter lesz a kőszikla, és én erre építem az egyházamat. Tehát a Péternek jelentése, ereje van. Ugyanígy Jézus nevének is az, hogy Isten megvált, Isten megment, nagyon fontos jelentése és ereje van. És amikor ezt még hozzátesszük, hogy Úr, megvalljuk azt, hogy ez a gyönyörű, csodálatos, legszebb név, ami létezik, ez az én Uram. Ez az a név, aminek a hallatára minden térd meghajlik a mennyben, a földön és az alvilágban. Ez az egyetlen név, amiben nekem az üdvösségem van. Ez az a név, amire minden sötétségnek távoznia kell az életemből, minden más terület, ami nem Jézus uralma alatt van, amikor én kimondom ezt hitben, hogy Úr Jézus Krisztus, akkor ha lelki szemeim lennének és látnék, akkor így ez sötétség szágulna az életemből. Azt látnám, hogy a környezetemből és mindenhonnan a sötétség távozik ennek a névnek a kiejtésére. Főleg amikor hozzáteszük, hogy Úr Jézus Krisztus. Tehát ez gyönyörű, csodálatos az első része. A második része irgalmaz nekem, ez egy picit így laposnak hangzik elsőre, de értsük is meg, hogy mit jelent az irgalmaz. A héber szóban az irgalom, az rehamim. Ez a többes száma az anyaméknek. De nem csak az anyaméknek, mint biológiai szerv, ugye akkori héberek nem biológiában gondolkoztak elsősorban, hanem mindannak az érzésnek, amit az anya táplál a méhében növekvő magzat fele. Mint az a szeretet, az a gondoskodás, az a törődés, az a körülölelés, melegség, amit az anya táplál a növekvő magzat fele, benne van ebbe a szóba, és innen jön nekünk az irgalom szavunk. Tehát sokkal több, mint ez valami rosszat tettem, bocsáss meg nekem. Mint akkor, amikor én azt mondom, hogy Jézus irgalmaz nekem, akkor visszahelyezem magamat ebben az isteni méhbe, ebben a szeretetben, ami engem felépít, ami engem meggyógyít, ami engem kiteljesít, amitől az életem kivirágzik, amitől az életemnek értelme van. Mindig, amikor kimondom, hogy irgalmaz nekem Jézus, visszakerülök ebbe az anyaméhben. És nem csak visszakerülök oda, hanem tudatosítom azt is magamban, hogy én gyerek vagyok, én gyenge vagyok, én erőtlen vagyok, kicsiny vagyok, bűnös vagyok, elesek. Hogy Isten kegyelme nélkül ma is a poklot érdemlem. Minden percben, ha Isten megvonná ezt az irgalmat tőlem, és Jézus megváltását, a poklot érdemelném ebben a percben, és a következő percben is, és holnap is. Az én érdemem csak ennyire viszi. Jézus szeretete és megváltása, és ez a mélybeni állapot az, ami éltet engem, és az, amiben reményem lehet nekem az üdvösségre. Tehát ez a kisima, mondtam neked, hogy ez a kisima nagyon-nagyon sokat tartalmaz. Úr Jézus Krisztus, a sötétség távozik az életemből. Irgalmaz nekem, visszahelyezem magam ebbe a mélybeli szeretetben. Gyönyörű, gyönyörű. Hogyan kezdjük el ezt imádkozni? Mert ugye a vízió és a végcél az, hogy ez az ima, mivel egy nagyon kis rövid ima, bevésődik az agyunkba, a neuronhálózatainkba, és beég a lelkünkbe, és a Szentlélek egy ponton már aktiválja ezt az imát, hogy mi ezt azt írják a Szentírók, hogy éjjel-nappal hívjuk Jézus nevét, és visszahelyezkedünk ebbe az anyamélybe. Éjjel-nappal folyamatosan imádkozik bennünk. Na de hát ez a végcél, a vízió, ennek nagyon sok fokozata van. Hogyha most kezdenéd ezt az imát, akkor azt írják ezek a Szentírók, hogy kezd 5-10 perccel naponta, mondjuk reggel és este, ahol leülsz és elképzeled, hogy Isten, Jézus jelen van a te szívedben. És igazából itt
egy igazságot képzelsz el, tehát itt nem valami fantáziálásról van szó, hanem egy igazságot képzelsz el és vallasz meg. Azt mondja Avilai Szent Teréz, a megszentelő kegyelem állapotában, hogyha látnánk egymást és a királyt, ami a belső várkastélyunkban lakik, leborulnánk egymás előtt és imádnánk egymást, a királyt egymásban. Tehát igazságot képzelsz el, amikor azt mondod, hogy Jézusom, köszönöm, hogy itt vagy az én szívemben, és most jelen vagyok neked, jelen vagyok ennek a jelenlétnek. 5 percre tudatosítsd ezt magadba, és egyszerűen csak kezd ismételni, eleinte hangosan, aztán majd egy belső halkimává válik, eleinte hangosan, Úr Jézus Krisztus, irgalmazz nekem. Úr Jézus Krisztus, irgalmazz nekem. Hogyha ezt 5 percig ismétled, garantálni fogom, hogy megtapasztalsz valamit abból a békéből és örömből, amit Isten akar adni neked. Már 5-10 perc alatt. Igazából kíváncsi is lennék, hogyha a hozzászólásokba beírnátok, hogy az első 5 perc alatt tapasztaltatok egy mélyebb békét, vagy egy mélyebb örömöt ez alatt az ima alatt. Mert nem lehet úgy kimondani, Úr Jézus Krisztus, irgalmazz nekem 5 percig, hogy ne változzon valami a lelkünkben, a lényünkben, a szellemi világban. Ez nem lehet. Ez biztos vagyok benne, hogy nem lehet. És amikor napokig és hetekig gyakorlod ezt, és ha vásárolsz egy ilyen kis csotkit, lehet rózsafüzért is használni, de nem az a lényeg, hogy számoljuk, hogy hányszor mondtuk el, nem az a cél az imának, akkor be lehet ezt vinni a napodban. Amikor vezetsz, amikor a buszon vagy, amikor sétálsz, vagy esetleg van egy unalmasabb órád az egyetemen, lehet nektek nincs, nekem volt. Lehet ezt imádkozni, és az elején egy picit kell figyeljél rá, de egyre többet imádkozod, annál inkább ez egy ilyen háttérben történő imává válik. Én most évek után úgy tudom ezt imádkozni mondjuk egy beszélgetésben, hogy teljesen jelen vagyok a másik személynek, de igazából folyamatosan Isten jelenlétében is vagyok. Csodálatos. Sokszor el kell magyaráznom mondjuk ezt embereknek, hogy miért van ez a kezembe, és ez nem azt jelenti, hogy unom a beszélgetést, hanem igazából én Isten jelenlétében tartom magam, és ez még több figyelmet ad a másik személynek. Jobban tudok figyelni a másik személyre. Csodálatos. Minél tovább imádkozzuk, annál inkább könnyebb és gyümölcsözőbb lesz ez az ima. Most képzeljétek el, vagy ne képzeljétek el, de egy picit képzeljétek el. Milyen lenne, hogyha a kollégád az egyetemen, vagy az irodában azt ismételgetni egész nap, hogy Sátán uram, jöjj, hódíts területet. Így még például kimondva is kiráz a hideg. Most képzeld el, hogy ezt ismételgetné a kollégád. Vagy ezt ismételgetné te, mindig, amikor épp az agyad nincs lekötve, és tudnád ismételgetni. Szerinted hatna az életedre, hogyha ezt hittel ismételnéd? Vagy ha valaki melletted ezt hittel ismételné egész nap? Szerintem igen. És valahogy hisszük, hogy ez hatna. Mennyivel inkább, amikor a mindenség urát hívjuk segítségül, Jézust, ami szerelmünket hívjuk segítségül, és azt mondjuk, hogy Úr Jézus Krisztus, itt vagy, irgalmazz nekem. És ez van benned egész nap. Ez van benned az ima időid között, ez van benned a mise után, ez van benned a dicsőítés után. Mennyire át fogja ezt formálni az életedet? Bátorítalak, hogyha többet akartok megtudni a területről, hallgassátok meg Damien Stein The Power of the Name tanítását YouTube-on, és ugyancsak Kallistos Sver püspöknek a The Power of the Name kiskönyvecskét, nagyon brilliáns, nagyon jól leírja ezt az imát. Ez nagyon jó, mint elindulás, kezdőcsomag. Én kihívás elé állítlak, hogy kezd el ezzel az 5 perccel, és meglátod, hogy megtapasztalod, hogy Isten jelen akar lenni, nem csak az ima életedben, az ima ideidben, vagy a dicsőítéseidben, hanem az egész napodban, az egész hetedben, 24/7 jelen akar lenni az életedben. Lehetek nagyon áldottak.